Sziasztok! Nagyon rég nem volt már kamionos kütyű videó. Ez az évben az utolsó, úgyhogy összeszedtem benne mindent, amik újítások, vagy amire ti várjátok a választ, beleértve a kamerákat, vagy épp mi ez itt a műszerfalon. De azt is megmutatom nektek, hogyan néz ki a stúdió. Természetesen videótartalmat ma is találtok. Szerintem kezdjünk az elsővel, amit nagyon sokan megkérdeztek, az a bizonyos kamera, 360 fokos kamera, amivel rögzítem ugye a hátam mögött lévő eseményeket, vagy jobban mondani egy ilyen rúdon, ami most fel van téve, az Alpha 6500-as kamera. Ez van a kezemben, ez lényegében mint egy selfie bot. A kamera ezt eltünteti, látsz is benne ott egy törést a felvételben. A kamera felveszi az egész 360 fokos teret, majd te, mint virtuális operatőr végén eldöntöd, hogy mely az a szelet ebből a 360 fokból, amit te meg szeretnél mutatni. Oda forgatod a kamerát, akkor forgatod, amit akarod, tehát utólag, szó szerint virtuális operatőrré mész át. Tehát ez egy Insta360 One X nevezetű kamera, van a GoPro-nak is hasonlója, meg talán van még egyfajta, nem tudom, háromféle kamera van, ami tudja ezt a fajta megoldást, úgyhogy tudom nektek ajánlani. Na most főkamerának, aki youtubozni szeretne, arra szerintem nem jó, mert sokszor ugye látható is a felvételeken, hogy egy GoPro 8-assal, tehát ez ugye az új, ahogy kijött ugye a GoPro 8, én meg is vettem, picivel nagyobb, mint a 7-es, ami ugye itt található, tehát van közte némi különbség, sőt, hát azért nem is olyan pici. Tehát a GoPro 7-hez képest, 8-hoz képest rosszabb a felvétele, főleg amikor beszerkezted, viszont bizonyos esetekben baromi jó, nagyon jó felvételeket lehet vele készíteni. Én, mint kiegészítő kamera ajánlom azoknak, akinek szeretnének venni. Ahhoz egy kicsit mondjuk drága, mert 163 000 forint volt, ez ugye a selfie bottal, aksival, és külön vettem hozzá töltőt, táskát, tehát aki megteheti, annak tudom igazából ezt ajánlani, és nem volt promóciós tartalom. Szerintem kezdjünk is bele, az elsőben megmutatom nektek a stúdiót, hogy hogyan néz most ki. Ugye erre van alapból téve a kamera menet közben, ugye az ide szokott fel lenni téve van egy így ilyen mágneses tartóval, így akkor könnyen le tudom szedni a GoPro-t a helyéről, és akkor egy Alpha 6500-as van nekem ide szerkesztve, ugye a telefonnal azon látom, hogy épp milyen a felvétel, ugye 2 derítőlap és a megvilágítás, plusz ugye mennek itt is a lámpák, de nagyjából így néz neki a stúdió. Majdnem, ahogy mondják, visszakapcsolunk a helyszínre. Itt van ez a táska, még nem tudom, hogy belekerült-e a videó címébe, ellopták a biciklimet. Erre inkább most úgy nem reagálnék. Jó, tudjátok, volt nálam egy Tern bicikli, ez az összecsukható, nagyon sokan megköszöntétek, hogy bemutattam egy ilyen cuccot. Sokan megvettétek egyébként a Decathlonos változatot, hiszen azért az jóval olcsóbb. Azért tegyük hozzá, hogy a Tern bicaj az alumíniumból van, tehát azért egy igen hosszú távú bicikli. Amikor én hazamentem júliusban, jobban június végén, akkor én ezt kinhagytam a Transconánál. Amúgy is egyébként a téli időszakban nekem ez le volt támasztva a raktárba az a bicikli, illetve régen ugye a trekkem is. Amikor kim volt, az oda volt letéve. Úgy látszik, valamelyik kolléga úgy gondolta, hogy én már ide nem jövök vissza, és biztos elfelejtkeztem róla, vagy hát én próbálom így felfogni a dolgot, hogy nem is olyan aljas módon, de miért gondolt azt, hogy ezt elviheti. Hát fogta és ezt elvitte. Vannak ugyan kamerák a raktárban, viszont nem tudták igazából ezt beazonosítani, hogy ez hol van, úgyhogy kedves kolléga, vagy hát légy, aki vagy, ha látod, akkor váljon egészségedre, húzd meg a... Igen, a bicikli egyébként közel 300 000 forint volt, úgyhogy mielőtt elherdálnád, eladnád, legalább jó áron add el, hogy szakadjon meg benne a... Ne kívánjunk másoknak rosszat, ahogy mondják, hát így alakult a dolog. Tehát a lágerből eltolták, és ugye én kérdeztem a Transconánál, hogy mégis hát felvételek azt mondják, hogy abban az időszakban, tehát látták, hogy igen, ott volt, amikor már visszatek, utána már úgy emlékeznek, hogy hát mintha nem lett volna ott. Volt egy 2 hét, amikor állítólag káosz volt, tehát mindenki szinte szabadságon volt, jöttek ki be a raktárba, és hát valaki ezt egyszerűen meglovastotta, úgyhogy még egyszer akkor húzd meg a... Lépjünk is túl ezen a biciklis történeten, és folytassuk a következő ajánlómmal, ami átveszi a bicikli szerepét a futás mellett. Nem más, mint egy elektromos roller, ami csöpptestemet 40 km/h-val bírja repíteni. Hát hivatalosan papír szerint 50 km-en keresztül, szóval igen,
ez a rollerecske pihen itt. És itt mielőtt bemutatnám nektek ezt a rollert, egy pár levélből idéznék nektek. Tényleg ritkán szoktam kapni ilyeneket, és azt írja az ember, hogy ez, amit én már itt művelek, tehát akár az, hogy alkantara függöny, akár az, hogy bőrbelső, vagy épp legyen elektromos roller, ez már egy túltolás, ez már nem a valóság, ez már egyfajta műmájerkedés. És ilyenkor én megkérdezem az embert, amíg normálisan lehet vele kommunikálni, megkérdezem. Miért? Mert a legtöbb kamionos nem ezért jött ki, hanem azért jött ki, hogy a családját eltartsa. Rendben, ezt el tudom fogadni, hiszen kamionozol, a pénzből élünk, pénzért fogsz kamionozni. De akkor neked ez azt jelenti, hogy magadra húzod a függönyt, és így ülsz, és malmozol 45 órán keresztül, és sóhajtozol. Otthon a család, itt ülök kint, a pihenőben. Mi mindent lehetne csinálni, szar az élet, dögöljünk meg, akasszam fel magam a pótkocsira, vagy azt mondom, hogy éves szinten egy kamionos ma keres X Magyarországon 8 milliót, míg külföldön már jön 12-13 millió forint nettót. Tehát ebből az összegből nem fél bele vagy a futás, vagy a biciklizés, vagy a rollerezés, vagy. Nem azt mondtam, hogy minden, azt mondom, hogy az egyik felé nyissál. Véleményem szerint. Tehát ez az én privát véleményem, hogy ennének, azaz a fizetésednek mondjuk az 1%-áról beszélünk, mondjuk, hogy egy 3 évre vásárolsz egy ilyet. Vagy veszel egy biciklit, amit még ha veszel egy nagyon drága biciklit is 3 évig, hogyha használod, ugye nem addig fogod, akkor a fizetésed 1%-át költötted ilyenre. Tehát akkor tényleg ez műmájárkedés? Volt, aki azt mondta a bőrbelsőre, hogy ez már sok. Ez a bőrbelső így, hogy van, ez 300 plusz az alkantara függöny 60 000, 360 000 forint. A Transzkónánál én éves szinten 11 millió forint nettót vittem haza. Ha 3 évente lecserélem, ez a második év, hogy benne van, 3 évente lecserélem, akkor az 1%-át költöttem a fizetésemnek erre, amire már valaki azt mondja, hogy ez műmájárkedés. Szerintem pedig nem, csak a lakásomra költök, vagy épp a szórakozásomra. Ennyit erről, tehát kinek, hogy elfogadom a véleményedet, de akkor fogadd el azt, hogy valaki pedig ettől egy picit máshogy szeretné élni, és nem a fülkében, vagy épp a parkolóban szeretné élni az életét. Így mondjuk rollerezünk. Na nézzétek meg ezt a rollert. Egy elektromos roller, amit én a Budapesten található Ultimate Bike üzletből szerváltam. A roller 18 kilót nyom, és én egy horgász roller táskában tartom, amit szintén Budapesten vettem. 1 méter így a rollernak a hosszúsága, és ebbe a roller táskába kényelmesen elfér, ki van párnázva, így nem tudom megütni mondjuk a kamionban a falat, nehogy ugyanúgy megnyomja, mint az előzőt, ugye amivel a biciklit neki támasztottam, és ott a szivacs egy picit megnyomódott benne. Tehát ebben el van tárolva, van benne hozzá egy bukós isakom, illetve egy hátitáskám, ahogyha elmegyek vásárolni, vagy valamerre kirándulni, tudok magammal vinni vizet, vagy épp amit vásároltam, azt el tudom benne tárolni. Tudjátok, elég sokat bíztatlak benneteket, hogy mozduljatok ki a fülkéből, vagy otthon a 4 fal közül, menjetek, nyissatok a világ felé, ne a fülkében vagy épp a lakásban éljétek, akár online az életetek. Volt szó már futásról, túrázásról, biciklizésről, íme itt a roller. Miért? Jó ez véleményem szerint. Futni nem mindenkinek van kedve. A biciklit nehezebb eltárolni, ha ugye tele van az áru, nem tudod felhagyni, leplombázzák, nem tudod hova tenni, fülkébe sokan nem akarják tárolni. Itt egy ilyen lehetőség, amivel nagy a hatótávod, elég gyors vagy, és van egy motoros feelingje az egésznek. Kipróbálod, garantálom neked, hogy rá fogsz kapni. Na de nézzük is a tulajdonságát. Tehát ez egy Ultimate roller, és súlya 18 kg, van benne egy 600 wattos motor 13 amperórás aksival, ami nagyjából egy olyan 40 km bírsz megtenni. Igaz, ezt ideális körülmények között 20 km/órával és egy 70 kilós emberrel tesztelték. Én azt mondanám, a 20-25 km biztos meg fogod tudni vele tenni, én is nagyjából ennyiket tudtam vele menni, én ugye 110 kg vagyok sajnos mostanság. Ettől viszont fontosabb a sebessége, 40 km/óra, és csöpptestemet még engem is megrepít 34 és 36 km/órával, szóval azért biztos, hogy tudod neki ráncigálni. Nos, amikor oda kerülsz, hogy vásárolni szeretnél egyet, azért az árára is térjünk ki, nagyjából a 270 és 300 000 forint környékén fogod tudni megvásárolni. Ami sok vagy kevés, nézd, ennyiért vesz manapság valaki egy telefont. Az egy telefon, ezzel pedig tudsz közlekedni is, spórolni is, világot látni,
is. Amire nagyon figyelj véleményem szerint, amikor vásárolsz. Hátsó teleszkóp, a legjobb, hogyha van első is, ugyanis szét fogja rázni az agyadat. Sokan ezt elspórolják, és ugye fújtatható kerekeket adnak azok mellé, vagy azokhoz, ami nem teleszkópos. Figyelj, úgy fogsz járni, mint a legtöbben, akikkel én beszélgettem, hogy elkezdik leengedni a kereket, majd szépen kapják sorba a defektet, ugyanis rájönnek, hogy azt kispórolták, és az egyik legnagyobb hiba volt. A másik, ami nagy hiba, a hatótávolság, ugyanis papíron azt mondod, jó, nekem a 20 km. Még egyszer mondom, ideális körülmények között, bizonyos sebesség mellett, és mondjuk egy csoffadt emberrel. Tehát, ha mondjuk egy kamionos veszünk, aki átlag 100 kg, az már ugye mindig osztani kell abból az adatokból. Ezért én azt mondom, legalább egy 40 km-es hatótávolságú rollert vegyél. A sebesség, azt mondod, hogy ugye ezek a Lime-ok is, ami van Budapesten, 20 km/h bírnak menni. Figyelj, lassú. Tehát az arra jó, hogy elszötyögsz ott a városba, elgurulgatsz. Ha igazán feelinget akarsz, legalább 40-nel. Én még tovább is cibálnám neki, igaz, csak észre, mert nagyon komolyat lehet vele esni, szerencsére még nem volt benne részem. Méreteit még egyszer, így 1 méter, így magasságra 115 cm, és a kormánya az, ami brutál széles, az pedig len 60 cm. Nézd, pillanatok alatt ugye el tudod tenni ezt a rollert, ezt így letekered, és ezt így le tudod hajtani, ezt így le tudod csukni, ezt megint csak, és voilà. Ugye természetesen azt is le lehet most hagyni, hajtogassam nektek össze, pillanatok alatt. Tehát ezért szeretem, mert megállsz bárhol, el akarsz szaladni csak boltba, tényleg pillanatok alatt tudod ezt ugye előkapni, és már is lehet vele menni. Na most azt az ST22-es logót, ezt ugye nekem a boltban tették rá, természetesen amit kérsz, azt fogják neked rápakolni. Van továbbá nekünk telefontartó, ez már extra, és egy kilométer óránk, ami jelzi ugye a megtett távolságot, akkumulátor töltöttségét, tudsz ráadni világítást, elő-hátul van rajta világítás, plusz féklámpa villog, piros, ugye a hátsó lámpák, és villog, hogyha nyomod a féket. A másik, amire figyelj, hogy ne vegyél keskeny rollert. Ez szerintem egy tökéletes méretű, hogy rá tudjál állni, hát ez így 18 cm. Széles, úgyhogy nekem ez tökéletesen kényelmes. De nagyon fontos még egyszer a kormány szélessége, mert így könnyedén tudsz vele kormányozni. Tölteni természetesen tudod áramátalakítóról, itt elő van a csatlakozója, és 220-ról tudod tölteni, hát 12 vagy 24-es töltő egyelőre az nincs hozzá. Szerintem csapassunk vele egyet. Na most ez a rollerezési ötlet egyáltalán nem új keletű. Annól megkerestem egy céget, hogy én szívesen bemutatnék ilyen rollert a kamionosoknak, és rögtön elvették a kedvem. Feltettek egy hülye kérdést, rollereztem már? Hát mondom, nem, hagyjuk, akkor ez nem olyan könnyű. Figyelj, én amikor először ráálltam, teljesen könnyedén tudtam vele menni. Egy a lényeg, hogy ne így indítsd meg, mert ez elindul. Látod, tehát ez így már menne. Itt a mód kapcsoló, ugye azzal tudod mondjuk ugye a sebességet váltani, 3 fokozatú, és picit meglököd magad, és már is csapod a kilométert. Egyes fokozatban 19 km/h bírsz tekerni. Adunk neki 2-est, majd 3-ast, és engem hát 34-jel bír megrepíteni. Kell neki egy kis idő, azért nem pici a testem, amit azért fel kell tudni gyorsítani. Nem biztos, hogy a tél a legideálisabb arra, hogy rollerezzél, lefagysz róla egyébként, de mondjuk amikor jó az idő, akkor mindenképp érdemes kipróbálnod, és hogy úgy tudsz vele spórolni, ez nagyon fontos, hogy ha jön egy kanyar, akkor elengeded a gázkart, hogy ne fékezzél, ugyanúgy, mint a kamionnál, hogy használd ki igazából az, hogy gurul a roller, és ne kelljen fékezned. Feleslegesen ne használd az energiát. Úgyhogy, ha 20-szal mész, az lenne az ideális, akkor tudsz vele elvileg a legjobb hatótávolságot kihozni a gépből. Hát, hogy srácok, tiszta szívből tudom nektek ajánlani, én nagyon rákaptam, adj neki egy esélyt, legalább próbáld ki, meglátod, nem fogod megbánni.
Picit hosszabb lesz a mai videó, így kanyarodjunk vissza egy pillanatra ezekhez a kamerákhoz. Mert tényleg egyébként nagyon sok a kérdés, amit kapok tőletek. Hogy melyiket ajánlom? A kettő közül bármelyiket tudom neked ajánlani. Korábban ugye bemutattam már a GoPro 7-est. Ez helyjel közel az, viszont ennek a mikrofonja, így ahogy van, ezt nem is értem, már magam se értem egyébként. Tehát elmentem vele rollerezni, és elfelejtettem bekapcsolni ezt, amivel veszem nektek külön a hangot. És eszméletlen a szél zaj szűrése, úgyhogy nem is igazán torzítja a hangot. Betyáros, de amikor egy ilyen kamerára költenél, tehát úgy felvevő kamerának ezt nem javaslom egyáltalán, arra tökéletesen megtesz mondjuk egy 20 000 forintos kamera, de ha ilyen családi felvételeket szeretnél, egy nagyon stabil, nem remeg, tényleg nagyon jó, és viszont a számolt hozzá, mondjuk, hogy meglátod, osztrák médiamárban szoktam egyébként ezeket megvenni, mert ott elég jó áron van, általában 20-30 000 forinttal olcsóbb, mint Magyarországon, tehát számolj hozzá még legalább egy 30-40 000 forintot, még megveszed a töltőt, plusz szaksít, aztán ugye a tartozékokat, a kártyát, tehát ezt azért számolt hozzá, szóval nagyjából azért ez is olyan 160-170 000 forintot számolj egy ilyen kamerára, hogy megérje, szerintem megéri, úgyhogy én, ha ajánlom, akkor vagy a 7-es, vagy a 8-as GoPro-t tudom ma amatőröknek is ajánlani, mert tényleg nagyon-nagyon stabil, egy nagyon-nagyon jó kamera. Nyakunkon a tél, ígérik a havat, azt ne felejtsük el, hogy a kamionoknak kötelező tartozéka a hólánc, úgyhogy azt szerezzétek be. Górénak tessék mondani, hogy igen, arra szükségetek van. Úgyhogy tehát a húzóra kell a 2 darab gumira való, ugye a gumiméret függő az, hogy milyen hóláncot vegyél, mert itt nálunk is volt olyan kolléga, hogy egyszer nem bírta rátenni, még rájöttek, hogy hát az egy teljesen más gumiméretre való hóláncot kapott. Viszont tudok mellé nektek ajánlani egy elindulás segítő hóláncot. Ugye ezt korábbi videókban már bemutattam nektek, ez is méretfüggő, ugye a konvojnál tudjátok ezt megvenni. Én kerekenként, tehát a 2 húzóra ajánlok nektek 2 darabot, tehát összesen 4 darabot. Hivatalosan 4 kellene rá, figyelj, én mentem el úgy, hogy egy-egy volt rajta, óriási segítség, az egyik videóban benne is volt, hogy reggel arra kellettem, hogy behavazott, és el is akadtam. Fel kellett dobni, míg a hulláncot álló helyzetben ott, hát igen, nehézkesen vagy egyáltalán nem is fogod tudni felpakolni, jó? Úgyhogy ezt az elindulás segítőt tudom nektek olyan, ha csak 2 veszem már hitbel, azzal is nagyon-nagyon ki vagy segítve. Az előző ilyen bemutató videóban viszont ugye kihagytuk azt, hogy tegyél alá vagy egy csúszásgátló gumit, vagy valamit, ami meggátolja azt, hogy a felnidet összemarja, hisz ezzel én is így jártam. Sajnos ennek én voltam a megtapasztalója, hogy felpakoltam ezt az elindulás segítőt, majd pár hónappal később vettem észre, hogy ez viszont belemarta a felnibe, és ott el is kezdett rozsdásodni, szóval erre figyeljetek, hogy húzzatok rá egy ilyen tömlőt, talán még az lenne a legpraktikusabb megoldás, és nagyon-nagyon tudom nektek ajánlani, szóval itt az ideje beszerezni, hiszen elvileg jön a tél. Következő cuccunk, amit, hát nézzétek, ezt inkább bemutatom, hogy van ilyen is, mert hirtelen, amikor én bajba kerültem, egy rövid történet következzen, amikor én bajba kerültem, fogalmam nem volt, hogy honnan a fenéből fogok ilyet szerezni. A történet a következő. Amikor én kijöttem ugye ide a Transcónához, azt szépen elmondták, hogy 1040 mm a kapcsolási magasság. Így is lett megrendelve a vontató. Az az ember, akivel én ezt letárgyaltam, el is mondta, hogy azokon a változtatásokon kívül, amit kértem a vontatóban, minden ugyanaz. Majd a bizonyos úriember elment szabadságra, pont akkor szabadságon volt, amikor én ezt a vontatót átvettem. Szervizvezetővel beszélek, hogy figyelj, mondom, a csocsi-pöcsi minden a kapcsolási magassággal. Persze, hát 1150. Mit csinálsz? Hát 1150. Én igazából le sem értem, hogy az embert nem tudtam felhívni, hisz kim volt ugye külföldön, szabadságon volt. Na hát mondom, most aztán balhé van. Hívtam a Transcónát, hogy ilyenkor mi van? Hát azt figyelj, semmi, hát akkor mész így, de hát igazából így meg nem fogsz tudni menni, tehát így, ha megfog a német rendőr, hiszen 10 centivel, tehát 4-10, 4-11 lettem volna hivatalosan, hát akkor azt el fogják venni helyszínen a forgalmit, és így jártál.
Na, ott elkezdődött a telefonálgatás, hívtam másik alvállalkozókat, hívtam vállalkozóismerősöket, volt, aki javasolta, hogy szedjem le róla a gumit, hülyén fog kinézni, de tegyünk rá kisebb kereket, vagy kisebb gumit, fú, ment itt tényleg jobbra-balra a telefonálgatás, és lássuk be, hogy szervizvezető neked ezt mondja, aki azért látott már egy pár kamiont, nem fogsz visszakérdezni. Én ezt is tanultam meg Ausztriában, hogy figyelj, ha nekem azt mondták, hogy A, akkor nem kérdezek vissza, hogy biztos nem, B, nem, az A. Jó. 2 órán keresztül ment a telefonálgatás, hallgattam a tippeket, és arra jutottam, hogy minden esetre egy magasság mérőt be kell szerezzek. Hát honnan a francból? Mi a francnak egy kamionosnak általában magasságmérő, de ha már beszereztem, akkor legalább bemutatom nektek, hogy van ilyen is. Általában az autószállítóknak célszerű ilyet beszerezni, szerintem azért az a cégük ilyet én úgy gondolom, hogy ad. Ez egy Bosch magasságmérő, felhívtam ugye a konvojt, hogy van-e nekik, azt mondja, jó, van. Csak azt mondja, hogy 2 féle létezik, és az egyik jóval drágább, meg nem mondom mennyi a másiknak az ára. Itt van egy ilyen kihajtható lemez vagy műanyag rész, amit ugye rá tudsz engedni a pótkocsi tetejére, hogy pontosan lemérd, míg ezt így mellé tudod csak tenni, és akkor nézed. De hát figyelj, ennek műanyag a teteje, ide teszel egy lemezlapot, rácsavarod lemezcsavarral, és ugyanazt elérted, szóval neved meg a drágábbat a véleményem szerint. Tehát rendesen ugye egy ilyen Bosch magasságmérő, és megvásároltam, gondolom, na, akkor ez frankul, ez, hogy minden egyes akasztáson, az azt jelenti, hogy szinte minden nap nekem pótkocsit elől, hátul majd méregetni kell. Visszamentem ugye a szervizbe, és úgy döntöttem, hogy én lemérem ezt a nyerget. És képzeljétek el, hogy 1080. Amiből gyorsan leengedtünk 2 centit, tehát lett 1060 mm a magasság, az teljesen hivatalosan le tudsz rajta engedni 2 cm. Plusz, nagyon fontos, gombra, tehát szerviz által beállított gombnyomásra tudok engedni 1040-et, hát az már az, amikor a rendőrkivetésre meg tud nyomni ezt a bizonyos gombot, tehát közlekedni nem biztos, hogy a legjobb vele, de ha van egy híd vagy bármi, akkor egy gombnyomásra meg tudod ezt süllyeszteni, és akkor még az a végső eset, amikor már fekszik, ezt a rendőr elfogadja, hisz nem memóriára, vigyázz, nem memóriára van kötve, hanem külön gombra van rákötve, és akkor úgy, oké. Na és akkor úgy beleférek, úgy 4 méter magas a vontató. Hát így majdnem, hogy feleslegesen itt van nálam, de mondom, akkor együttal már legalább beteszem kamionos kütyükbe, magasságmérő. Ha néha mozogna a felvétel, annak az az ok, hogy egy lay-by-ban állok Angliában, nappal, üresen, jó, este fogok majd menni, mert nagyon ráérek, és úgy mondhatom, addig videózok nektek, de azért mondom, hogy ha néha mozogna a kamera, ennek ez az oka, hogy itt úgymond ez a libekős parkoló. Volt korábban még az első kamionnál egy álmom. Ez az álom nem más, mint egy kávégép. A Scaniásoknak van egyébként gyárilag ide szerelhető kávégép, teljesen hivatalos, de az olyan nagy buci, tényleg egy ilyen ekkora kávégép, nem tudom, hogy a Scaniások ennyit mennek, hogy ennyit kávéznak, mindenki kávéfanatikus, és én úgy döntöttem, hogy más leszek. Szeretek más lenni, valahogy mást hozni az embereknek, ne a másikat utánozni. Ezt ugye az Üvegtigrisben volt ez a bizonyos mondat, hogy az egyik kólát iszik, a másik traubit, de azáltal, hogy te traubizol, te más leszel. Erről van szó. Én így élem az életem. Szeretek más lenni. És én azt mondtam, hogy nekem lesz egy Nespresso. Nespresso. Ez ugye, hát ha valaki azt gondolja, hogy ez flancolás, ez a része nem flancolás, ugyanis egy ilyen tök egyszerű Nespresso gépet megveszel, azt hiszem 22 000 forintért vettem, bementem simán a MediaMarktba, és egyszerűen megvásároltam. És adtak hozzá 12 000 forint értékű kapszula ajándékot, tehát lényegében 10 000 forint, ez minden, csak nem flancolás. A flancolás része valójában nem itt kezdődik a dolognak, hogy veszel egy Nespresso-t, hisz a kamionban ez egy normál átalakítóról sajnálatos módon, de nem fog működni. Ugyanis ennek nagyon fontos az, hogy színusz hullámokat kapjon az áram átalakítón keresztül, tehát színuszjel, tiszta színuszjel érkezzen. Neki ráadásul kell 1500 watt. Ráadásul az induláshoz ettől egy kicsivel több kell. Jó. Tehát egyszer kellett nekünk egy ilyen kávégép, erre kell ugye egy megoldás, hogy ezt valahogy tudjuk üzemeltetni. A másik probléma az, hogy megvásároltam ugye az új laptopomat. Az, hogy ez hiba volt-e venni egy ilyen Lenovo-t vagy nem, amihez lassan kell egy erőművet hurcoljál magadhoz, ez most már jutólag teljesen mindegy, megoldást kellett rá találni. A lényege az, hogy 11,5 amper kell ennek a laptopnak. Ha laptopot szeretnél tölteni, korábbi videóban mondtam, hogy 12 voltos töltőt vásároljál hozzá.
mert ugye a laptopnak elég ez a 20 volt, vagy 19,6 melyiknek mennyi, és te először a 24-ből csinálsz 220-at, majd a 220-ból 20-at. Tehát igazából elfecséred így az energiát. Ugye egy néző magyarázta el egy régebbi kommentben, úgyhogy nagyon szépen köszönöm ismételten neki a segítséget. Viszont ehhez a laptophoz nincsen 12 voltos és nincsen 24 voltos töltő sem, tehát ez a verzió kilőve kénytelen voltam áramátalakítót beszerezni. Az előző az egy 1000 wattos, direkt be volt kötve, lehet, hogy utólag, mint kiderült, az is elbírta volna, csak vékonyabb volt hozzá a kábel. Viszont én tovább mentem, az nem bírta volna el ezt a kávégépet, így jött az, hogy a Dometicet megkerestem, hogy tudnak-e valamit, ami elbírja. Persze. Ott van, ráadásul kiderült, hogy egy régi évfolyamtársamról van szó, aki ott dolgozik a Dometicnél. Nézzetek fel, viszont azok nézzenek fel, akik már tényleg az extrát, akik már a nagyon minőséget keresik, mert ott azt kapjátok, tehát ez már nem az a benzinkutas, áramátalakítós, meg kiegészítő kategória. Vannak ugye egész a kamerákig, ezt majd még később be fogjuk nektek mutatni, tehát körbe be lesz kamerázva a kamion, hogy miket tudunk elérni ugye a mai világban, de azt majd egy másik videóban. Tehát linket megtaláljátok a Dometichez, és nézzük meg ezt az áramátalakítót először is, hogyan működik. Tehát nekem ez kívülre, így a külső ládába lett elhelyezve. Jó, figyelj, ez az áramátalakító 6 kg-ot nyom egyszer. Ez direktbe az akkumulátortól hoztak fel neki egy külön szálat, és úgy van bekötve. A bekötésre, hogyha szeretnél ilyet, akkor ez szervizfüggő, de olyan 30-40 vagy akár 50 000 forintra is számolja, hogy bekötik. Egy ilyen áramátalakító, ami nekem van, ez egy 2000 wattos színuszos áramátalakító, az ez már megközelíti a 300 000 forintos árat, tehát a bekötéssel együtt azért lassan már a 350 000 forintra is számíthatsz. Kell neked ilyen? Nem. Tehát ez már az én flancolásom volt, ez valóban már egy flancolás, ez az, amikor elhatározott, hogy már pedig meg fogod oldani, a lécet felteszed oda, és azt mondod, hogy te ezt is megugrod. Erről szól, majdnem igazából a V8 is erről szól, semmi többről. Ahogy korábban mondtam, nem hazudtalom meg magam, hogy nem a levegőbe beszélek, azt mondom, a lécet mindig tegyük magasra, és így tudjuk ezt elérni a céljainkat. Viszont, ha te felhasználásodhoz elegendő szerintem az átlag kamionosnak a 4 és 500 wattos áramátalakító tökéletes lesz. Na most itt van mellettem egy konnektor, de ezt megmutatom nektek inkább a GoPro-val, tehát ez így néz neki. Tehát rendesen nekem ide egy konnektor van, tehát itt az áramátalak ugye nincsen benn, és itt van egy ilyen konnektor, és a másik része viszont az ide van téve, és csak. Tehát ezt így fogom, és innen távirányítóval be tudom kapcsolni. Ezzel is, tehát az, hogy nincsen bekapcsolva, itt este ugye kikapcsolgatom, ezzel sem meríti ugye az akkumulátort, ha egy picit is, de meríti, hogyha be van kapcsolva, és akkor ezzel csak így simán be tudom kapcsolni. Tehát ez a gomb ez csak azért van, különben ki kellene menni, vagy ki kellene szedni ugye ott az ágynál a cuccokat, és akkor be kellene kapcsolni. A kávégép használata a következő. Bedugtam, megnyomom ezt a gombot, ugye vízzel fel van töltve, és ide helyeztem egy poharat. Felnyitom, belehelyezzük ugye a Nespresso-s kapszulát, és várunk egy picit. Tényleg egy pár másodperc kell a gépnek, és előmelegedik, majd egyszerűen ugye van egy espresso és egy hosszú kávéválasztó gomb, és voilà, Nespresso kávégép működőképessége megoldva egy kamionban. Egészségünkre! Nézzük viszont meg azt, hogy kinek milyen inverterre van szüksége. Itt én segítséget kértem a Dometic-től, és az általánosságot mondom, jó? Tehát a legtöbb inverter, ugye, amit a kamionosok használnak, az trapéz inverter, de hogy milyenre lenne neked szükséged, ha mégis ugye ilyet szeretnél választani. A hordozható számítógépnek 100-200 wattos színuszos invertert javasolnak, vízforralóhoz 1000-1500 wattos trapéz, kenyérpirító szintén trapéz és 1000-1500 watt, mikrohullámú sütő 1000-1500 watt színusz, eszpresszógép 1200-1500 watt színusz, egy ilyen 2000 wattosabb bármit csinálsz rendesen, behozod a porszívót és itt elkezd el porszívózni, de lássuk, azért a legtöbb kamionos valószínűleg ilyenre nem fog vágyni. Ezért, ha nagyon le akarnám rövidíteni, én azt mondanám, hogy egy 4 és 600 watt közötti színuszos invertert, ha minőséget akarsz, akkor ilyet
vásárolsz. Nagyon fontos, hogy vannak olyan eszközök, aminek az indulási áramfelvétele a sokkal magasabb. Ezek a színuszos inverterek ezt tudják egyébként. Jó, tehát hiába kell mondjuk egy hűtőgépnek, ugye például 1500 watt és az induláshoz mondnak egy példát 2200, ezek az inverterek ezt le fogják tudni kezelni, azt a pár másodpercre ekkora teljesítményt elő fognak tudni állítani. Oké, tehát a színusz jel az a normál otthoni jel, míg a trapéz az egy ilyen módosított feszültség. Oké, nagyjából ezt kell róla tudni, egyébként minden benne van az inverterbe, tehát a túlmelegedés, gátlás. Viszont talán az egyik fontos kérdésed lenne, hogy lekapcsol-e, be lehet állítani, hogy 23 voltnál például lekapcsolja, hogy ne merítse le az aksit. Nem. Sajnos ezt viszont nem tudja, tehát oda kell rá figyelned, de erre mindjárt mutatok nektek egy kütyüt, ami korábbi videóban már benne volt. Ugorjunk át a következő témára. Nagyon sokáig kerestem egy számomra tökéletes Spanifer feltekerőt. Ugye elterjedt a neten, hogy ilyen elektromos csavarbehajtóra tesznek egy ilyen toldatot, azzal fogják és feltekerik a Spanifert. Számomra az azért nem szimpatikus, 1. nehéz, 2. kell hozzá, hogy vegyél egy ilyen csavarbehajtót, 3. túl sok helyet foglal, de erre is azért teszek be nektek egy linket, hogy hol tudjátok ezt Németországból, ezt a bizonyos toldatot megvásárolni. Én viszont berendeltem jó pár darab ilyen Spanifer feltekerőt is, gondoltam, hogy az egyik az jó lesz. Ugye régen a konvojban ezt a körülbelül ekkorát árulták. Tudod, ráteszed oda az oldalsó lécre, vagy a teli ajtóra, vagy magához a platóhoz rögzíted, és azzal tekered, mint egy ilyen húsdaráló körülbelül, tehát azért az egy kicsit elavult. Én találtam egy sokkal jobbat, aminek az előnye hogy könnyű, kicsi, akár zsebre tudod vágni, dobálhatod, nem fog eltörni, nem kell tölteni, szóval szerintem tökéletes. Nézzétek meg! Zsebre is tudom pakolni, fel tudom magammal vinni a pótkocsit, de ha elejtem, akkor se lesz vele igazából semmi. Tehát ezért tudom nektek ezt javasolni. Ugye a működése nagyon egyszerű, ezt ide egyszerűen befogod, és fogod és pillanatok alatt feltekered. Tehát nekem ez egy nagyon-nagyon szimpatikus és olcsó, egyszerű megoldás, úgyhogy tudom nektek javasolni. Spanifer feltekerő. Következő cuccunk, ha már Angliában vagyunk, akkor ezt feltétlenül ki ne hagyjuk, a ragasztó szalag. Ugye a kamionokat sajnos úgy szokták vágni, hogy ide jön és egy ilyen félholdat ide kanyarint nekünk, köszönjük szépen. De itt Angliában csinálják azt is, hogy így, ilyen aljas, mocskos módon fogja és így lehajtja, mert ennyi nem elég neki. Oké. Ebben az esetben ezzel a szalaggal nem valószínű, hogy meg fogod tudni oldani. Legyen nálad tű és valami erősebb cérnap vagy damil, amivel megöltöd, itt is, itt is, itt is. Ezáltal a menetcél már nem fogja neked lerázni a szalagot, vagy szerzel be hozzá, ezt újabban én is most szereztem, ilyen ponyva ragasztót, megint csak a konvojnál, és nézd, egy szép nagy folt oda, egy ide, plusz egy ide, és én még mindig rá mondjuk egy ragasztót. Ez elmondások szerint brutál erős, szerencsére még nem kellett kipróbálnom, úgyhogy ilyen ponyvaragasztót, hát mai világban tartsatok magatoknál. Amúgy 1760 forint egy ilyen csomag, és 4 darab van benne. Ne legyen rá szükséged soha. Manapság igen gyakori ugye az, hogy ilyen plombát tesznek ugye a vámzár zsinórra, és ezt ugye elég nehéz elvágni. Bemész egy céghez, ott adnak neked egyet, és küzdesz veled, de sehogy nem tudod elvágni. Azt javaslom, hogy csattok be valami nagyobb áruházba, és egy ilyen vágót szerezzél be, és ezzel egy plombának annyi. Mindent a videó kedvére, ezt bevallom, ezt nem gondoltam, de ez már csak így alakult. Tehát egy ilyen plombavágót, és akkor így ezzel remélhetőleg könnyedébben tudod vágni a dolgokat, azért csak megoldjuk, jó? És azért nem szemetelünk, még hogyha mások ezt nem is így gondolják, mi azért teljesen másképp gondoljuk, jó? Tehát egy ilyen plombavágót vagy vágó szerszámot szerezzetek be. Következő kamionos felszerelésünk, ami nem választható, hanem mondjuk úgy, hogy kötelező. Ez nem más, mint a tahográfba való szalag, méghozzá is egy kell, hogy legyen a tahográfban, 2 pedig tartaléknak. Hát ezt is ugye a konvojból, például a konvojból be tudod szerezni.
Nézzük meg ezt a bizonyos feszültségmérőt, tehát korábbi videóban volt róla szó. Egyetlen hátránya van, hogy nem csipog, tehát nem tudod beállítani mondjuk, hogy 23 voltnál ez neked jelezzen. Ettől függetlenül nagyon meg vagyok vele továbbra is elégedve, tehát mutatja a hőmérsékletet, aztán mutatja, hogy mekkora a feszültség az akkumulátorban, és meg tudom nektek erősíteni, az, amit a Scania mutat, illetve amit ez mutat, az 1/10 eltérést jelent. Jó, tehát nagyon-nagyon tudom nektek ajánlani, ez a Lampa olasz márka, és akkor 24 voltba bedugod, vagy ugye, hogyha személyautóba szeretnéd használni, akkor mondjuk 12 voltba dugod be, hisz 12/24 voltos. De ezt mutatom nektek, tehát ez így jelzi, tehát most ugye 26 fok van a fülkében, és 23,7. Következő cuccunk, hogy ne csak másoknak a termékét mutogassam, ugye ez a bizonyos kamionos riasztó, amit az én webshopomban, a többmintkamionos.hu oldalon tudtok megtalálni, és nagyon-nagyon sokan megköszöntétek, örülök neki, hogy ennyire bejött. Eddig a rekord, azt hiszem, egy ember, aki 8 darabot rendelt, mondta, hogy mindent beriasztóz vele, mert neki nagyon-nagyon bejött. Ugye a tank felé tudod tenni. Igen, javasoltátok, hogy ne két oldali ragasztó, hanem fogsz egy ilyen kisebb mágnes, ez új kamionokra úgyse lehet már tenni, hogy a megmaradt mágneseket fel lehet használni egy ilyen két oldali ragasztó, és felcuppantod a tank felé, és ahogy benyúlnak, ráfognának a tanksapkára, már is visít, és hát azért lássuk be, hogy van hangja. Remélem, hogy tetszett nektek ez a mai videó, ha igen, akkor tartsatok velem legközelebb. Nagyon kérlek benneteket, kis türelemmel legyetek, be fogom mutatni a fülkét, de higgyétek el, éjjel-nappal forog a kamera, és nem olyan egyszerű, mint gondolnátok, hogy én megállok egy parkolóba, és gyorsan itt levideózom a kamiont. Ahhoz azért idő kell, jó idő kell, meg fogom csinálni. Ez a következő hétvégére van terve, hogy addigra elkészül a fülke, a kamion bemutatása. Ha van kedvetek, tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok!